Most kedves barátaim, az első, amire ki kell mondanunk, hogy a privatizációs szerződéseket felül kell vizsgálni. Ezt nagyon sokan elmondták az elmúlt időszakban, csak érdekes, amikor oda jutottak, senki nem vizsgálta fel a privatizációkat, valószínűleg azért, mert kisebb-nagyobb érdekeltsége, de mindenkinek volt eddig a privatizáció elmaszakalása. Ezeket a gyanús körülmények között köttetett privatizációs szerződéseket azonnal elő fogjuk venni, és kezdeményezni fogjuk ezeknek a privatizációs szerződéseknek a felbontását. Ez alapján az a nemzeti vagyon, amit Bagóért annó eladtak, azokat ingyen az állam államosítani fogja. És ennek az állam tulajdonába való visszahelyezése szükséges, de nem elég az, hogy visszahelyezzük az állam tulajdonába, hanem azonnal meg kell hozni egy olyan törvényt, ami egyébként létezik, mint jogi fogalom, hogy ezek a nemzeti vagyonok eladhatatlannak legyenek. Tehát nehogy a Jobbik visszahozza a magyar állam tulajdonába, aztán egy esetleges 10-20-30 év múlva egy újabb magyar gyűlölő hatalom, ami esetleg nehogy Isten visszarendeződik a hatalomba, az pedig megint eladult. 100 évben minden hazaáruló, vagy minden kalandor idejöhetett Magyarországra, és a mocskos szaros csizmáját beletörölhette a magyarságba. Mivel ők megtették azt az elmúlt 20 évben ugyanúgy, mint az azt megelőző 40-ben, hogy minden nap alapvetően megaláztak magyarságunkban, a legbelsőbb érzéseinkben megaláztak minket. Barnai Gordonon át, Lendvai Ildikón, az idegesasszonyon keresztül, Fodor Gabriellán és Gusztustalan Péteren keresztül az összes büdös hazárót már végre rács mögé kell juttatni. Nincs Magyarországon munkahely, vagy munka lehetőség? Mert egyszerűen nincsenek magyar kézben lévő munkáltatói lehetőségek. Most egy magyar állam által támogatott, magyar tulajdonban lévő vállalkozásokon kívül ki a fenének érdeke az, hogy Magyarországon méltó körülmények között alkalmazott ember. Végre ki kell mondani azt, hogy a multikat minimum egyenrangú helyzetbe kell helyezni a magyar vállalkozókkal. Az azt jelenti, hogy kérem szépen, vagy mindenkinek jár az adókedvezmény, vagy senkinek. Vagy mindenki fizet járulékot, vagy senki Magyarországon. Nézzük meg, hogy jelenleg az Európai Uniónak semmi másra nem kellünk, egy harmad-negyedrangú állampolgárok vagyunk. Arra kellünk, hogy azt az élelmiszer szemetet, élelmiszernek nevezett szemetet pontosabban, amit előállítanak támogatással Angliába, Franciaországba, Spanyolországba, Olaszországba, azt behozzák ide, és itt eladják. Nagyrészt olyan élelmiszereket, amiket egyébként kinn még kutyatárnak se adnak. Magyarországra jelenleg az Európai Uniónak sokkal nagyobb szüksége van, mint Magyarországnak az Európai Unióra csak úgy van szükségünk, hogyha ott megbecsült elsőrangú állampolgárok lesz. Nem arról szól, hogy megmondják azt, hogy gyerekek, ennek kell lenni, azt akkor mindenki végrehajtja, hanem ott, ha azt mondják, hogy ezt kell végrehajtani, ott fel lehet állni, és azt mondják, hogy nem. Mert nincs egy felelős magyar politikus, aki végre megmondaná, hogy kérem szépen, határon túli magyaroknak azonnal magyar területi autonómiát. Nem mondja senki, hogy néz ki az a 21. században, hogy Csángóföldön még körülbelül 4 millió magyar ember az anyanyelvén nem imád. Magyarország feldolgozóipar kell. Magyarországon védelmi vámokat kell létrehozni. Magyarországon a magyar földet meg kell védeni. Na most kérem szépen ezzel az a helyzet, hogy a Jobbiknak fel kell állnia, és azt kell mondania, hogy 2 esetben nem tudjuk folytatni az Európai Uniót, és 2 esetben nem kérünk az Európai Unióból. 1. A magyar föld, értsék meg, kedves uraim, nem eladó. Se 2011-ben, se 2020-ban, se 2000 a mezőgazdaságban. Az a terület alapú támogatás, ami jelenleg van érvényben Magyarországgal kapcsolatban, az számunkra teljes mértékben elfogadható. A cigánybűnözéssel kapcsolatban sokkal több probléma van, sokkal nagyobb probléma, mint azt egyébként először halljuk, vagy először érzékeljük. Mert itt nem csak bűnözési problémáról van szó, hanem valljuk be, etnikai, bűnözési és szociológiai problémáról is van szó. Etnikai kérdés miért? El kell önöknek mondanom, történész szemmel, 150 évvel ezelőtt Magyarországon, de nem kell ez történelmi szem sem, olvassák el kérem Vasalbert Kard és Kassa című regényét, Vasalbert a kastély árnyékában, és kötelező olvasmány Nyírő József Néma küzdelem című. Akarok szögezni rögtön a legelején. Nem a cigányok ellen akarok pusztítani. Mert pontosan tisztában vagyok azzal, hogy jelenleg, ami Magyarországon történik a cigánysággal kapcsolatban, az nem a cigányságnak az érdeke.
az annak a nemzetközi pénzügyi háttérhatalomnak az érdeke, akik nagyon szeretnének Magyarországon befektetni, ezek közelnyugati vagy éppen közel-keleti cégek, akik már a sivatagon nem tudnak paradicsomot termelni hosszú ideig, úgyhogy kellene már idejönni, és jó minőségű termőföldet és ivóvízbázisokat vásárolni. A cigányságot pedig hogy kell? Úgy kell megmenteni, az első között kell lenni az, hogy megszüntettük a megélhetési bűnözésnek a fogalmát, tűzzel vassal kiirtani a magyar jog rendszerébe, a Magyarországon ne legyen olyan bűncselekmény, amit nem követ, kőkemény kell őket kényszeríteni a munka világára legyen. Tehát Magyarországon vissza kell vezetni a csendőrséget, és tovább fogok menni, nemhogy a csendőrséget, hanem a csendőrség alapjait azt a gárda, a magyar gárda tagjaiból kell majd toborozni, vagy a magyar gárda tagjaiból kell majd összeállítani, azért, hogy Magyarországon a csendőrség felállítva a vidéket megtisztítsa, a bűnök teljesen független állami szervként, a rendőrségtől is függetlenül működő, irgalmatlanul szigorú példát statuálnunk, tehát vissza kell állítanunk a halálbüntetést. Magyarországon A-tól Z-ig az egész segélyezési rendszert fel kell számolni. Szóval ebbe az országba nem kötelező élni. Nem kötelező. El lehet menni. Ez ország, ez Magyarország, ezt azért hívják Magyarországnak, mert itt előny kell lenni, hogy valaki magyar, itt jónak kell lenni, ha valaki magyar. Ezt az országot a mi saját szájunk íze szerint szeretnénk felépíteni. Ebben az országon őseinktől származott magyar törvények és magyar életnek kell, hogy zajljon. A Jobbik maximalizálja a jobb oldalt, maximalizálja a nemzeti szavazatokat. Egyébként hozzátenném, hogy a én meglátásom szerint Magyarországon nincs jobb és baloldal, van egy globális erőket kiszolgáló oldal, és van egy nemzeti érdekeket kiszolgáló oldal, és a nemzeti érdekeket kiszolgáló oldalon egyedül Jobbiknak van programja. Ha Jobbikra szavaznak, akkor az nem elveszett szavazat, hanem Magyarország valódi változásához vezető út, és most ebben az elkövetkezendő másfél évben Magyarországnak utolsó esélye van arra, hogy békés politikai megoldást találjon Magyarország problémája. Jobbikra bátran, hogy az országgyűlési választáson még jobb eredményt érjen el a Jobbik, azért, hogy az imént elmondott programokat tudjunk teljesíteni, és a rákövetkezendő önkormányzati választáson pedig szavazzanak be jobbikos frakciókat be a helyi önkormányzatokba, hogy a Jobbik megkerülhetetlen erő legyen helybe, hogy helybe is a magyarság megmaradásának a programja az képviselve legyen.